Sziasztok! Ez egy olyan videó lesz, amiben bemutatom a régi gépemnek a fejlesztését. Hónapok alatt vettem meg a gép alkatrészeit. Először is a fehérház, amit láttatok, az egy Stronghold White a Colink-től. Utána jött meg a Proci, ami egy Ryzen 5 3600X. Ezután jött az alaplap, az egy MSI B450 Tomahawk Max. Mindegyik alkatrész a gépház kivételével használtan lett vásárolva, így ezért vannak ilyen csomagolások. Legutolsó sorban jött a proci hűtő és a paszta hozzá. Ezt a Merlinesektől vettem. Azt ja igen, akkor az még új, az is. Azt se használt, semmilyen szponzoráció nincs ebbe, de tőlük vettem, tehát ez nem titok. A proci hűtő, az, ahogy az előző is egy Jonesbow volt, viszont ez most fehér, nem fekete, mert próbáltam minden több alkatrészt összeválogatni, hogy fehér legyen, ha már a gépház is fehér. Sajnos alaplapban most nem találtam megfizethető áron és jó fajtát, ami fehér dizájnú lett volna valamilyen szinten, ez igen. Nem gondolom, hogy az összeszerelés, szétszerelés műveletét végig kéne naráljam. Látni fogjátok, aztán utána még lehet, hogy hozzászólok valamit.
sajnos a szokásos ilyen YouTube-os benchmark programokhoz nem igazán van hozzáférésem, de találtam egy ingyenes programot, ez is mér valamit, tehát igazából ugyanúgy számokat mutat. Megnézzük az i3-as 7100-as, az 4044-et kapott a processzor, míg az újnál, ha ezt megnézzük, ez 18124, tehát több mint 4-szer gyorsabb a Ryzen 5 3600X az i3 7100-hoz képest. Ezen kívül még ami lényeges tud lenni, az a 1080 Ti, hogy az i3 alatt azért 779,4 az egyik pontja, ugye a másik ezen 13824, míg ugye a Ryzen 5 3600X-el azért látszik, hogy 857 meg 18000, tehát hogy azért a Ryzen 5 3600X jobban ki tudja hajtani. A memória az egyértelműen jobb, mert hogy az előző az egy 2400 MHz-es volt, ez meg egy 3600 MHz-es. Ja, hát szerintem megérte, már próbálgattam, majd lesz videófelvétel arról, hogy milyenek a játszani, de hát az még idő. Köszönöm, hogy megnézted a videót, és ha tetszett, akkor légy szíves, dobj egy lájkot, és kövess be. Köszi, addig is sziasztok!